Nagyapám számvetéses füzetébe. Nagyapám tengerburjánt kaszált. Fehér homály csurgott, ráncba fúlt arcára, a kasza gyilkos surrogással kerülgette a csemetéket, víjogva szaladt ki nagyapám kéreg kezéből. Fehér pegyhüt izmai mérgeset rándultak. Mert amikor sejjenfüvet kaszált vala csitkó lobogással. Millió karó szürkére kopasztja az udvart, a kertet, elárasztja az éjszakát, a pénzes plédobozt, sárosra szántja a hajnalt, millió karó mered, rengeteg szürkeséggel. Nagyapám kezén a bogok kipattannak. Valamikor sejhajmogyorófa vessző. Agyagot panaszkodik a föld, sárgát szusszan, behorpad. Árvácska szólongatás, rózsafüzér, csendes bokor égés kuporodnak fehér fátyolosan, nagyapám tejjél lassudott szemében. Szakállas borosan melegebbek a hegyhűvös éjszakák, lassan összekoccintunk, mint fontolt férfiak. Keményre növök, zuzmar a szemekben. A helyszín óriás pincetető. Egy hegy háromszék kellős közepén. A hegytetőn földhalom, egy ősi sír. Innen körbe-körbe egész háromszék látszik. Itt, ha éjjel tüzet gyújtanak, azt minden háromszéki látja. Írt a Zakariás Attila. Szépen írt. Volt egy fiú, ki úgy szerette kedvesét, hogy égre tölt egy nyíló csillagért. Nézd ott az ég, szikrazik merre jár, s örök szerelemnek napjaként. Na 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 na. No, no, no.